Vegyetek nekem egy kis állatot. A kérdés az az, hogy akkor mi történik, hogyha a gyerek nem csak így egyszerűen azt mondja, hogy szeretne egy kis állatot, hanem azt mondja, hogy szeretne egy üllőt. Ez a mérges gyíkocska Európa legnagyobb gyíkfaja. A pávaszemes gyík akár 70 cm-esre is megnőhet. Bár a mediterrán világban honos, azért megfelelő gondozás mellett Sziget-Szentmiklóson is jól érzi magát. Orosz Oszkár végzettsége szerint dísznövénykertész, de ma már csak a házát körülvevő kertben kertészkedik. Idejének nagy részét a hüllők között tölti. Végül is a szakközépiskolámban fertőztek meg ezzel a hüllőszeretettel. Ott az akkori főkertészünknek az üvegház egyik hajójában volt egy ilyen kis terrárium fala, és ott kezdtünk el pár ismerősömmel érdeklődni, majd ő levitt minket egy akkor működő Gecko Klub nevű helyre, ahol az akkori szakma vezetői, elismert tenyésztői tartottak előadásokat, és kirándulásokat szerveztek, és hát innen indult az egész. Oszkár mára már ugyanúgy ismeri a hüllőfajokat és fajtákat, akár a növényeket. Kedvencei a kaméleonok. Ő egy madagaszkári párduc kaméleon, annak is egy Blue Bar Ambilobe színváltozata. A színváltozatok a települések közelében lévő élőhelyekről kapják a nevüket. Hát rá jellemző minden, ami az összes kaméleonra: a külön mozgatható szempár, a módosult láb az ágakhoz való kapaszkodáshoz, a fogófarok, amivel szintén rögzíti magát, a színváltoztató képesség, ami főleg egy nőstény vagy egy másik hím meglátásakor jelentős. A kaméleonok tartása nem túl egyszerű, különösen az itatásra kell odafigyelni. Egy kézi párásítóból vagy permetezőből lehet nekik bepermetezni vizet, ugyanis vizes tálból nem nagyon tudnak inni. Ritka az a kaméleon, amelyik úgymond lefetyelve tud inni. A vízcseppeket, páracseppeket nyalogatják le a levelekről, vagy a rácsról, vagy az üvegről. A lábatlan gyíkot első ránézésre sokan kígyónak vélnénk. Hogyha közelről megnézzük, a szemén abszolút látszik, hiszen a kígyóknak ugye összenőtt pupillája van, ő pedig ugyanúgy tud pislogni, mint egy normális gyík. Valamint az is mutatja, hogy a farok rész az több, mint a teste felét teszi ki. Ugyanúgy le tud törni a farka neki is, mint a többi gyíkfajnak, ezért óvatosan kell foglalkozni vele. A hüllőház meghatározó bútordarabja az öreg fotel. Hogyha nyugalmat akarok magamnak, akkor csak elnézegetem itt az állatokat, ahogy teszik a mindennapi dolgaikat, úgyhogy ez egy ilyen nyugalomsziget nekem. Természetkedvelő vagyok, de nincs mindig arra az embernek ideje, hogy kimenjen a természetbe, a mai világba, ezért próbálja egy picit behozni a természetet magához, így legalább megfigyelheti azokat az állatokat, amiket szeret, és ugyanúgy hasonló viselkedést mutatnak egy megfelelő méretű helyen, meg körülmények között, mint a természetben. Ugye nem tudják, hogy ez micsoda. És ha megmondom, hogy micsoda, akkor lesz olyan néző, aki azt mondja, hogy fúj, és lesz olyan, aki ugyanolyan érdeklődve nézi, mint én. Ez a stúdióban itt terpeszkedő Varánusz nevű állat éppen most vedlette le. Mindjárt fogják látni ezt a Varánuszt is. És közben bemutatom vendégeinket. Itt van Kárpát-hegyi Péter, Rácz Gábor és Csabai Domonkos, terroristák. Nagyon pontosan kell fogalmazni. És itt van a Varánusz, köszöntöm Önöket, és három. Giganteo, szulkászó. Hát én három teknőst látok nyilvánvalóan. Sarkattyús teknős és egy aldabrai teknős. Hát ezek nem kicsik, de valamikor azok voltak mekkorák, amikor megszületnek. Hát amikor kicsik, akkor általában csak ilyen 4-5 centisek, de ez faja válogatja, hogy éppen mekkora tojást. Vannak fajok, amik kifejezetten sok tojást tojnak, van amelyikek kevesebbet, amelyik kevesebbet tojik, az általában nagyobb tojást, és ezért nagyobb kicsikel ki. És ez a Varánuszka, Hát, van neve? Van, igen, ő egy fehér torkú varánusz, ő Afrikában honos. Nem így gondoltam, úgy gondoltam, hogy beceneve van. Hát ezt szoktuk mondani, hogy Peti, de igazából nincsen konkrét neve. Na, tehát a fehér torkú Varánusz az mekkora volt, amikor megszületett? Nagyjából ilyen 10-12 centis állat. Azért kérdezem, mert vajon, amikor valaki kitalálja, hogy ő úgy szeretne egy teknőst, vagy mondjuk egy varánuszt, és megveszi, és akkor egyszer csak azt veszi észre, hogy hoppácska, ez azért most már nem házi állat. Tehát, hogy mennyire tudják a vásárlók, hogy mit vesznek?
Ez valahol gyermekeknél a szülő feladata, szülőknél vagy felnőtteknél pedig a kereskedő feladata, hogy elmondja, hogy ezek az állatok, ezek szabadban élnek, és nem arra találták ki őket, hogy lakásban éldegéljenek. Úgyhogy a környezetét úgy kell kialakítani, hogy minél jobban hasonlítson az eredeti környezetére. Tehát egy lakótelepi lakásban egy ekkora teknőst, vagy bármelyik állatot, amit itt most behoztunk, nem javasol tartani, viszont a hüllőtartás és az egyre népszerűbb hüllőtartás most már olyan palettáról enged választani a szakboltokban és a bőrzéken, ahol meg lehet találni azt a fajta állatot, amit kis lakásban is lehet tartani. Én szerettem volna így fölemelni ezt a teknőst, de azt mondták nekem, hogy inkább nem, mert hogy pisilhet, és ezt itt most kihagytam. Ezt megtette volna. rajtam. Már meg is tette? Igen, úgyhogy én nagyon szívesen odadom. Nem, nagyon jó helyen van ott. De hogy egyébként, tehát picit bután néz a teknős, tehát azt kell mondjam, hogy figyelem a tekintetét, és nagyon kapálódzik. Ők most itt boldogtalan ezen a farmeron? Hogy ott... Nem arra van találtak. kitalálva. Igen, a kutya és a cica tartással ellentétben ezek az állatok ezt a fajta viseltetést nem szeretik. Tehát De ha letenni a földre, ott jobban érezni magát? elmászna, nem biztos, hogy attól, hogy jobban érzi magát, hanem keresi a búvóhelyét. A természetes környezetében már úgy viselkedik, és abban a pillanatban, hogy elkezd enni, és elkezd felfedezni, járkálni, abban a pillanatban ő már jól érzi magát. Tehát lehet neki például, sőt, ezeknek az óriás állatoknak olyan körülményeket biztosítani, ahol jól érzik magukat, de ez borzalmasan helyigényes. Tehát, hogy az neki nem öröm, hogyha itt simogatgatjuk. Csak nekünk az, a mi fejünkben van ez. Igen. Sajnos igen. Tehát ilyen, hogy ölteknős, ilyen nincs. Nincs. Mint ahogy van. Mi az, ami, ugye ígértek egy kígyót, de az nem jött, bár én nagyon vártam, meg kell, hogy mondjam. Mi az, ami hüllő, és azt mondják, ki oszívvel lehet lakásba, és egy gyerek is képes arra, hogy gondozza. Vannak tipikus kezdőfajok, amikkel érdemes kezdőknek elindulni. Ezek általában olyan állatok, amik szaporábbak, olcsóban hozzá lehet jutni, szakkereskedésekben, illetve bőrzéken, és emellett a tartásuk sem jelent gondot. Például? Tehát van például ilyen faj, szakállas agáma, leopárd gekkó. Hogy néz ki egy ilyen agáma? Tüskésnek néz ki, emellett puha a tapintása. De hogy ez egy ilyen gyíkszerű Pici dolog? sárkány. Gyík, úgy néz ki, mint Sárkány egy kis sárkány, szárnyak nélkül. Tehát dinómániás gyerekeknek jó. Igen. Aztán? Tipikus olyan állat. Aztán leopárd gekkó, az karakterre olyan, mint egy macska, finom mozgása, úgyis vadászik, szeme is olyan vágásúak, az is elég népszerű a hobbisták körében. Itt tudnak egy picit még maradni, mert hogy hüllőgyben is vannak kérdések. Nagyon Jó? szívesen. Akkor nagyon szépen köszönöm, hogy bejöttek hozzánk, és hát sajnálom, hogy farmert kell mosnia, de kénytelen lesz. Nem fogom kimosni. Nem fogja, jó. Köszönöm szépen.